Mikorra a patak vize tükörré lett, melybe ezer csillag ragyogása nézett, Jancsi Iluskáék kertje alatt vala, maga sem tudta, hogy miképp jutott oda. Megállt, elővette kedves furujáját, kezdte rajta fújni legbúsabb nótáját. A harmat, mely ekkor ellepett fűt, bokort, tán a szánakozó csillagok könnye volt. Iruska már aludt. A pitvar eleje volt nyár idejében rendes fekvőhelye. Fekvőhelyéről a jól ismert nótára fölkelt, lesietett Jancsi látására. Jancsinak látása nem esett kedvére, mert megijedt tőle, s így szót csalt nyelvére. Jancsi lelkem, mi lett? Miért vagy oly halovány, mint az elfogyó hold bús őszi éjszakán? Ej, Iruskám, hogy ne volnék én halovány, mikor szép orcádat utolszor látom tán. Jancsikám, látásod úgy is megrémített, hagyd el az Istenért az ilyen beszédet. Utolszor látlak én, szívem szép tavasza, utolszor szólt itten furuján panasza, utolszor ölellek, utolszor csókollak, örökre elmegyek, örökre itt hagylak. Most a boldogtalan mindent elbeszéle, ráborult zokogó kedvese keblére, ráborult, ölelte, de képpel elfordult, ne lássa a leány, hogy könnye kicsordult. Most hát, szép Iluskám, most hát, édes rózsám, az Isten áldjon meg, gondolj néha reján. Ha lát száraz kórót szélvésztől kergetve, bújdosó szeretőd jusson majd eszedbe. Most hát, Jancsi lelkem, eredj, ha menned kell. A jó Isten legyen minden lépéseddel. Ha látsz tört virágot út középre vetve, hervadó szeretőd jusson majd eszedbe. Elváltak egymástól, mint ágtól a levél. Mindkettejök szíve lett puszta, hideg tél. Könnyeit Iluska hulladta nagy számmal, Jancsi letörölte inge bőújjával. Indult, nem nézte egy szemmel sem, hol az út. Neki úgy is mindegy volt, akárhova jut. Fütyörésztek pásztorgyermekek mellette, kolompolt a gulya. Ő észre sem vette. A falu messzire volt már háta megett, nem látta lobogni a pásztortüzeket. Mikor utoljára megállt, s visszanézett, a torony bámult rá, mint sötét kísértet. Ha ekkor mellette lett volna valaki, hallotta volna őt nagyot sóhajtani. A levegő eget daruk hasították, magasan röpültek, azok sem hallották. Ballagott a halk éjszakában, csak nehéz subája suhogott nyakában. Ő ugyan subáját gondolta nehéznek, pedig a szíve volt oly nehéz szegény.